Valójában még egy, valójában akárcsúcsú. Ha végig megyek rajta és eszembe jut, elég szép emlék. Nyár este volt, pacsirtra szólt a pár. Csavargott Egy cigány. megszólítam, jaj, de jó, hogy itt látok ki. Kőzsóra. A legszebb lány. Ura, hol lakik? Hallgatlak. Tudom vízén. Ott volt a hátsoron. A madár helyett. Csak csendesen. Hát én nem így tudom, de mindegy. Az ablakon. Szó. Azt mondja, Hogy? az éjmadár. Kurva Isten batott ilyen világon. Várjam, Ilyet még az apám fasza se látott, hogy szöges rótta az ettet körül magadat, hogy mégsem tudtad kiverni a faszómat. Ne! Gyere velem az erdőbe, kaszálni! Megtanítlak, de sűrű rendet levágni, de vágsz majd olyan, de buta pofát a héten, hogy 9 kislány nem veri ki a héten. jó. Első hangban. Jó, megyek én gyerekek. Ajaj Isten, jól jövünk. Várjál már még. Ó, én már ilyen, hagyjam valamit fel. Ki van? Dicsok el, oda vagy szemlítva. Attila. Nem megyünk kapni, Simó. Szájó Isten, szépen kérem. Milyen égen. Talajesső a világos réten. Az ügyelmeső a szép kis házon, arénysű a családomra, jaj, ha meghalok. Öcsé, finál sok született. Sok kell. Jobbra végén. Amarka végén. Amarka végén.